Én normálisan előztem. Jó. Most fogok csak balra menni. Ura. Ja, megfogom az... Megfogom mindjárt az egyiket. Nem érdekel, hogy... Megfogom az egyiket és megnyalom az szép száját. Ha női lényről van szó. Ha nem, akkor pedig megsimogatom a buksiját. Igen. Igen, annyian vannak. Az egyik egy tartályos. Én onnan tudom, hogy a tartályosba mentem bele. És azért álltam keresztbe. Tehát így belementem a tartályosba, hátulról, én felrepültem, írt királyság. Ne is előzd meg inkább. Ha lehetséges, inkább meg se előzd. Mondom, meg se előzd. Szerintem éppen most tölti fel a videót. Reflexből. Baj. Na, szállósávon. Rohanok. 126. Elég gyors. 130. Igazából most lenne jó, hogyha többen lennénk. Nem csak ketten. Egy Balázs meg egy Kimesi. Így. Mondjuk tele voltál maradva, azért nem láttad, de konkrétan úgy bejött elém, hogy így néztem. Most egy. Megyek jobbra, és akkor letolom az útról, és azért bannolnak. 2. Lesatuzok. A hátulról jövő, aki éppen előzni akart, az jön belém. 3. Előre megyek, hogy beleszállok a csávóba, de akkor meg valahogyan kicsit hátrébb jutok. Most hát nem gondoltam, hogy ennyire hátrébb. Még most gyorsan mentek egyet. De fura, 1000. Akkor kell egy olyan, hogy valakinek az árnyéka legyél és úgy előzd meg, ugye? Arra gondolsz? Hát figyelj, én bemegyek eléd, és akkor mint egy árnyékom úgy fogsz eljönni. Benzinkútnál Jó. Most látom a benzinkutat. A térképen. Jó. Szóval a benzinkutat. Most nem kapcsolok rádiót, mert ha kell, akkor ez fog megvédeni minket. De úgy keményen.
Most vagyok a benzinkút előtt. 147. 147-148 körül járok. Igen, elvileg. Miért a GPS-et nem erre küld? Ja, jobbra kell mennünk. De hogyha... Kettőt megfogtál? Jó. Mennyire vagy a jobbostól? Megyek már, megyek. Megállsz? Jó. Aztán úgyis mindjárt beelőzzük őket, mert Hamburg felé letérünk. Tellis, már rajta van a tabomon, ez jön szembe. De jó belaggoltatott engem. Visz, már látlak. Látlak. Na gyere! Gyere testvérem! Jaj! Ó Jézus Mária! Komolyan erre jönnek? Ennyi a tempójuk, nem tudod véletlen? Nyolcvanra beálltam. Megpróbálom. Ennyivel? Jaj. Lemennek a benzinkútra? Ja. Ne gurulok én. Nem tudom. Beálltak parkolóba elvileg. ...91 a tempomatom. Nem akartam hergelni őket, hogy bemenjek tankolni, majd legközelebb. Az már köcsökség lett volna tőlem. Igen? Jó, akkor neki lódulok. Roberto játszik. Lassítok, nyugi. Ó, már látlak. Ott vagy előttem. Kb. Másfél centis vonalka vagy.
hol elhalványulsz a GPS... Mi az? GPS-en a kis pontocskád, hol megjelenik jobban. Holnap nem lesz itthon délelőtt, délután délelőtt nem lesz itt Halmuter. Pater pedig ügyeletes lesz. Villanyszerelő. Villanyszerelő, és ő tudja, ő biztos jól tudja, hogy mennyit fogyaszt az gépem 2 éjszaka alatt. 10 000 forint. De nem baj, rajta vagyok, hogy veszek a gépemhez egy ilyen, hogy hívják ott? Mérő kombot. Mérő dugajzatot. Amivel mérni lehet, hogy mennyit fogyaszt. Átlagosan. Azzal fogom használni. 137. Tizenhat tonna. Szóval 4000 kilométer van köztünk. Sosem hittem, hogy ennyi lesz végül. Felhozom magam 4. helyre. Balázsra mi a helyzet, mert nem láttam mostanában? Meghalt? Előttem. Tessék? Melyik úti? Ja, én város melyik út. Őrfalu? Őrfalu? Jól hallom? Ott voltam. Őrfalun. Ja. Ja, jó, oké. Azt értettem, hogy Őrfalu. Mi van? Nem baj. Igen, jó, bocs. Kicsit szét vagyok esve. Hoppá! Keresztbe áll egy kamion. Kidobott runtime errorra, szerinted? A csáva akkorát repült, basszus! Akkor még jó, hogy megúsztad ezt a balesetet. De hallok mindent. Igen? De hát ez akkor... Elvileg mindjárt megyek vissza. Jöttem fel a pályára, annyit látok, hogy ez zöld pont, meg egy pótkocsi, függőlegesen repül, és így elkezd pörögni. Nézem, előtte itt áll keresztbe egy kamion benne a földben. Állósávban várlak. Jó. Éppen vagyunk. Csak újra kell indítani az Overwolfot, mert semmit nem látok, semmit nem mutat. Beállítottam felvételt megint.
Jaj,